akkor megfigyelték-e, hogy a legtöbb szerelmes verset hajadalomhoz írták. De a magyar irodalom legszebb szerelmes versét egy asszonyhoz. Ezt hoztam el önöknek. Az asszony szép kort ért meg, túlhaladta a százat, nemrég temettük, és mint önök közül is néhányan, életének nagy részét 70 esztendőn körülbelül özvegyként élt. De a férje neve van talán még most is annak a budapesti bérlakásnak a ajtaján, dr. Radnóti Miklós. Tiltoga volt. Mióta készülök, hogy elmondjam neked szerelmem rejtett csillagrendszerét. Egy képben csak talál, csupán a lényeget. De nyüzsgő, s áradó vagy bennem, mint a lét, és néha meg olyan, oly biztos és örök, mint kőben a megkövesült csillagász. A holdtól cirmos éj mozdul fejem fölött, zizzelve röppenő kis álmokat vadász. S még mindig nem tudom elmondani neked, mit is jelent az nékem, hogyha dolgozom, óvó tekintetet érzem kezem felett. Hasonlat nincs sem ér. Felölt is eldobom, és holnap az egészet újra kezdem, mert annyit érek én, amennyit ér a szó versemben, s mert ez addig izgat engem, míg csont marad belőlem, s néha nagy csont. Fáradtam. S én is érzem hosszú boldogat. A tárgyak összenéznek, s téged dicsérnek. Zenged fél cukortarab az asztalon, és csöpje hull a méznek, s mint színyarany golyó, ragyog a terítőn. S magától csendül egy őrsüves bolán. Boldog, mert véled él. Talán lesz még idő, hogy elmondjam, milyen mikor jöttökre vár. Az álom hullongó sötétje meg-megérint, elszáll, vagy visszatér a hondokodat. Álmos szemed búcsúzva még felé int, hajad kibújik, szétterül lobogva, és elhasznod. Villát hosszú árnya lebben, kezed párnámra hull, elaludom nyírfalák, de benned alszom én is, nem vagyok más világ. Idáig hallom, hogy változik a sok rejtelmes, vékony, bölcs vonalat.